Szilvia utazási szakújságíró, utazásszervező a vendégem. Mi folytatjuk a marokkói utunkat, együtt közösen voltunk ott, nem is olyan régen tértünk haza. Ugye Marrakes, Agafay, Szavira, nagyon szép helyeket látogattunk meg, úgyhogy innen hozunk egy kis ízelítőt a hallgatóinknak, hogy miért is érdemes ide ellátogatni. Induljunk Marrakesből, rengeteg csoda van, tehát az a város Marrakes, azt gondolom, amiről nem elég, nem hogy egy műsorban, hanem erről több órát lehetne beszélgetni, hiszen szinte minden egyes szeglete maga a csoda, tényleg nem tudom máshogy fogalmazni. Induljunk elsőként onnan, hogy nagyon sok nevezetes hely van, ugye nagyon sok különböző paloták, ugye gyakran vörös városként emlegetik. Ez miért van így? Ez azért van így, mert az első épületeket a városban egy különleges agyagféléből építették, ami ott a sivatagban található meg, aminek ilyen a színe. Tehát az első épületek valóban az épületeknek az anyaga, amiből a téglát készítették, az volt ilyen színű, és hát általánossá vált, hogy az épületek ilyen színűek. Ez később, már a modern korban gyakorlatilag kötelezővé vált, azt lehet mondani, és az új épületek, az új szállodák, az új középületek, lakóépületek, ugyan maga az épületnek az anyaga nem ilyen, de ilyen színűre színezik. Tehát amikor vakolják, színezik, akkor ugyanezt a színt adják hozzá. Ez egyfajta arculatot ad, egy identitást ad a városnak, és hát, mint mondtam, többé-kevésbé azért ez kötelező, tehát egy elvált szín. Ez nem egy újdonság, tehát ezt nagyon sok helyen megtaláljuk. Akár így Marokkóban is több város van, aminek kifejezetten ilyen jellegzetes színe van, gondoljunk csak Séfsálemre, ugye a kék városra. Annak is megvan a maga története, hogy miért, mikortól festették ilyen színűekre. Szavirának is megvan a színe. Feznek, aminek ez a jellegzetes okkersárga színe van, és az egész várost gyakorlatilag olyan színűre színezték, építették, úgyhogy vagy ha lemegyünk az óceánpartra, az egyik legszebb nyaralóváros Agadir, az pedig hófehér. Ugyanolyan, mint hogyha elmennénk mondjuk Athénba, ami szintén hófehér, fölmegyünk a hegyekbe és lenézünk, hófehér az egész város. Úgyhogy, de van ennek ugye például egy eklatáns például Jaipur, Indiában, ami a rózsaszín város nevű. Tehát vannak erre példák, és ez például Marrakesnél is megvan. Egyébként azért nagyon jó dolog, azt gondolom, hogy egy ilyen egységes színt adni egy városnak. Egyrészt nincs az a nagy színkavalkád, mondjuk Marrakes a pont van, nem a falak miatt, ugye, hanem a rengeteg gyönyörű színes szőnyeg, meg terítők, meg mindenféle. De hogy alapvetően az, hogy így egy ilyen szín alapján meg tudjuk mondani, hogy melyik városnak mi a színe, ez szerintem egy egész jó választás. Igen, és egy kulturális identitást ad a városnak, meg az emberek is megjegyzik, tehát ez mindenféleképpen egy jó dolog, azt hiszem. Ugye én itt említettem az elején, hogy rengeteg palotája van, meg tényleg gyönyörű olyan épület, amit érdemes megnézni, és az első, illetve az egyik ilyen, amit én így kiírtam magamnak, ez most nem emlékszem, hogy mondták ott, a Dar el Bacha vagy Dar el Bacha, szerintem a Bacha ez volt, Dar el Bacha palota, ugye ez múzeumként látogatható, van egy csodálatos kávézó is bent, ahol megkóstolhattunk, nem is tudom hányféle kávé volt? Rengeteg. Több száz. Erről érdekes, hogy erről híres, tehát nem ott gyártott, tehát nem marokkói kávé, hanem a világ minden tájáról voltak ott kávé, és egy rendkívül színvonalas kávézó, világhírű, azt lehet mondani. Érdekes, hogy pont ebben a palotában volt, ami egyébként tényleg egy palota, és jelenleg múzeumként üzemel. Maga az épület is egy csodaszép építmény, tehát a jellegzetes arab építészetnek az elemeit hordozza, és azon belül volt ez a rendkívül elegáns arab kávézó. De maga az egész palota egyébként, erről meséljünk egy picit, az a rengeteg gyönyörű mozaik, amivel az egész ki volt rakva, a mennyezettől elkezdve, talán a padló nem volt, de egyébként mindenhol. Hát a jellegzetes arab építészet, ugye, tehát kívül keveset mutat, és belül élték az életüket, belső udvarok vannak, szökőkutak vannak itt is, és hát centénként kirakva ezek a mozaik díszítések. Én láttam ezt Fezben, ahogy készítik, ugye annak a hazája, a mozaiképítésnek a hazája, városa Fez, ahol voltam és láttam, hogy ez egy rettenetesen nagy munka, tehát micsoda igényesség az, hogy tényleg, jó, de hát most egy királyi palota, hát nyilván így készítik el, és ugyanúgy a tetőn,
ugyanúgy a falakon, de hát a kövek is azért azt tudjuk, hogy centénként kirakva. Mindenhol az egyedi minták, csodaszép volt. A Jardin Majorelle nevű hát kert, mondjuk így. Meséljünk erről is egy picit. Igen, Jacques Majorelle tervei alapján készült díszkert, amelyet 40 éven keresztül épített, és hát ez tényleg, ez valami csoda, tehát ennek olyan hangulata van, azt tudjuk, hogy az ember ott maradna és el se jönne egy fél napig. Csodálatos a kert maga, egy villa is van benne, amelyet később Yves Saint Laurent vásárolt meg tőle, és az övé volt, illetve egy múzeum is található itt, és van egy berber múzeum is, ami egészen kivételes lehetőséget nyújt arra, hogy megismerjük a berbereknek az életét, a kultúráját, a mezőgazdasági eszközeiktől kezdve a ruhákig, az ékszerekig, a szerszámokig, a textíliákig, amiket készítettek, tehát ez egy rendkívül gazdag kiállítás a kerten túl, ami önmagában egy csoda. Tehát én is most már több egyszer mentem vissza, és egyszerűen nem lehet megunni, annyira szép, és az pedig egy óriási szerencse, hogy nyitva áll a nagy közönség előtt, mert ez sokáig nem így volt. Ó, ez privát volt, és egy idő óta nyitva, igen. És ugye azt is tudjuk, hogy ott van a Yves Saint Laurentnak, ott van a... Egy síremléke mindenféleképpen ott van, igen, ott van. És a műveiből van egy kisebb múzeum is, ott a kerten belül, de hát maga az Yves Saint Laurent múzeum az ott van közel. Igen. A Jardin Majorellehez, és most voltunk olyan szerencsések, hogy nyitva is volt. Mert én már voltam ott 3-szor, hogy nem volt nyitva, és most szerencség volt nyitva volt, és hát szerintem valami óriási élmény. Tehát mindenféleképpen meg kell látni. Tehát ez egy zseniális tervező volt, divattervező, egy designer, és én magam nem ismertem így a műveit, megmondom őszintén, és nem gondoltam volna, hogy ennyire zseniális. És hordható ruhákat tervezett. Tehát, hogy hordhatókat is, de ugyanakkor láttunk revőruhákat, tehát színházi viseletre készült ruhákat, egy színpadi ruhákat, revűkbe készült táncos ruhákat, hát az valami döbbenet, hogy milyen szép volt. Azt ugye mindenképpen elmondjuk a hallgatóknak, hogy érdemes korábban foglalni velé, mert hogy mindig sorok voltak. Én is ugye másodszor voltam ott, és tehát mindig, amikor mentünk oda, minket ugye beengedtek, de hogy alapvetően nagyon kígyózó sorok vannak. Úgyhogy... Igen. Hát a média képviselői ugye előtt élveznek, de valóban rengetegen várnak, és időben kell foglalni. Ha valaki szervezett útra megy, akkor ezt úgy is megoldja az a szakember, aki őket, a szervező, vagy a helyi szakember, aki vezeti őket, de mindenképpen időben kell foglalni, ahogy egyébként Marrákesben a legtöbb helyre. Legyen az bármi, legyen az múzeum, legyen az szórakozóhely, ezt tudjuk, hogy majd erről is beszélni fogunk, hogy hetekkel előtte biztosítani kell a helyet. Igen, ez egyébként engem meglepett egészen pontosan az, hogy a szórakozó helyek, hogyha már itt említetted, akkor itt beszélünk is erről, hogy milyen szinten voltak konkrétan tömve, mondhatnánk úgy is, és talán hétköznap voltunk, vagy talán csütörtöki napon voltunk, vagy valami ilyesmi emlék, de lényeg, hogy hétköznap volt. Hétköznap, igen. Nem sokan tudják, kevesen tudják, hogy Marrákes erről is híres, tehát rendkívül színvonalas, nívós, műsoros estet adó szórakozó helyei vannak, és nem csak ezek, ahol nyilván aranyárban van a belépő, és ott lehet ülni órákat, tehát egy elképesztő hangulatot csinálnak, élőzene van, természetesen táncosok vannak, ahogy láttuk, rendkívül magas a vendéglátásnak a színvonala, és hát olyan hangulat, hogy az hát nem lehet kimaradni a táncból, az éneklésből is, egészen komoly, hogy mondjam, hát táncosokat látunk a közönség soraiból, és akár az asztal tetején, tehát még arra is volt példa, ugye tudjuk, de hát nem csoda, mert olyan hangulat volt. Csak azt akartam ezzel mondani, hogy tehát nem tudják, hogy mennyire felkapott, trendi, modern szórakozó helyek vannak Marrákesben, ugyanúgy a rooftop bárok, a nappali luxus szórakozó helyek is megtalálhatók, tehát nem csak az, hogy egy történelmi városba megyünk, ennek nagyon-nagyon sok oldal van, modern oldala van, és jelenleg ugye a turizmus rendkívül fontos szempont az országnak, és az egyik zászlóshajó Marrákes nyilván, ahova alapvetően a történelem miatt és a történelemnek a relikviái, épületei miatt mennek, de ezt tudni kell, tehát hogyha fiatalok mennek is láttuk, hogy a legjobb ruhájukba kiöltözve, tehát csodálatos, elegáns, tehát ezek nem diszkók, hanem elegáns szórakozó helyek, tehát ezt is tudni kell, hogy a szórakozásnak is igazán megadják a módját, megadják a kereteit, és erre rengeteg lehetőség van. Most itt nem akarom sorolni, de
de ennek utána lehet nézni, hogy melyek azok a szórakozó helyek, ahol igenis és a fiatalok elmehetnek, és nagyon-nagyon színvonalas szórakozásban van részük. Hát pezsgő éjszakai élet van, azt gondolom, ezt mondhatjuk, és tényleg rengetegen vannak, és mindenhonnan a világ minden tájáról, tehát most mi február elején voltunk, ugye, és még februárban is tényleg rengeteg turista volt, rengeteg. Hát nyilván főként tavasz, ősz, nem a nyári nagy meleg időszakban mennek, abszolút ilyen időben is érdemes oda látogatni. Hát és inkább most érdemes, mert nekünk a klíma talán most elviselhető. Hát most volt az, hogy kellemes napközben, estére azért le tud hűlni, igen. És még pár héttel korábbi csoport például kapott egy kis jeges, havas esőt is, ugye az extrém időjárásból ők is kaptak egy kicsit, de ez nem jellemző egyébként, tehát kellemes az idő, estére lehűl, de napközben jó. A nyári hónapokban Marrákes azért nagyon kemény tud lenni, tehát voltam én már itt májusban, hát az azért embert próbáló nekünk, tehát mi azért nem ehhez vagyunk szokva. Én inkább ezt a tavaszi hónapokat javasolnám Marrákesre. Úgyhogy még van a tavaszból, kedves hallgatóink, hogy március, április, még akár májusban is érdemes, ott már valószínűleg picit melegebb lesz, de érdemes ellátogatni, érdemes egy picit a gasztronómiát is megemlíteni, hogy valami eszméletlen, hát nem is tudom, ízletes minden, tehát nem volt olyan dolog. Talán a tengeri herkentjüknél voltunk úgy, hogy nem mindenkinek ízlet mondjuk a polip, vagy mit hoztak meg, tehát hogy a polipot hoztak. Igen, az nekem kicsit nem annyira jött be, de valakinek igen. Igen, tehát ez attól függ, nyilván ízlések és pofonok, igen, de hogy egyébként meg szerintem nem is ettünk semmi olyat, ami olyan lett volna, hogy hát ez nem volt annyira finom. Csak finomakat ettünk, és amiről már beszéltünk korábban, a gasztronómiák egyrészt nagyon széles körű, tehát mindenféle a húsokat, ha vesszük, ugye csirke, bárány, marhahús, vajpuhára párolva a zöldségekkel együtt, tehát egészséges is. Úgyhogy ezek a tazsin nevezetű edényben, és magát az ételt is így hívják, illetve magát az edényt, ami egy agyagedény, és abban párolják össze, vagy a zöldségeket, vagy a húsokat, vagy kuszkusszal az egészet együtt, tehát ez millió változata van, és nagyon sok gasztronómiai kurzus is van a városban, tehát nagyon sokan például ezért is utaznak oda, tehát hogy a főzés technikát, a főzés kultúrával megismerkedjenek, és erre fel is vannak készülve, tehát mi magunk is vettünk részt ilyen főzőtanfolyamon. Bizony, és ugye rengeteg zöldség, mindenhez rengeteg zöldséget adnak, tehát hogy szerintem nincs is olyan főételük, aminél ne lett volna ott, főként a répa, a csicseri borsó, a cukini, a padlizsánt rengetegféle képpen feldolgozzák, tényleg olyan dolgokat volt ez te is ettél abból, igen, nem csak én kaptam, mert ugye mivel én vegetáriánus vagyok, csak mondom a hallgatóknak, ezért volt, amikor én más ételt kaptam, amikor ilyen krémsajt, fűszeres krémsajt volt bele tekerve padlizsánba, ilyen, a padlizsán talán meg volt egy picit párolva, soha nem ettem így ilyen formájában padlizsánt, tehát valami eszméletlen finom volt. És így fel volt tekerve, át volt szúrva egy fogvájóval, tehát valami eszméletlen finom volt. Azért sokszor szívesebben választottam volna a vegetáriánus menüt, mert annyira jó volt. És több országban tapasztaltam már ezt, többek között itt is, hogy a vegetáriánus főzési kultúra az egészen kiemelkedő. Indiában volt ilyen egyébként, hogy sokszor ettem vegetáriánus menüt, és annyira finom, tehát annyira tudnak főzni, annyira ezeket a különleges fűszereket, és rengeteg fűszert használnak benne, teljesen ismeretlen ízkombinációk számunkra, és elképesztően finom és egészséges. Igen. Hát ugye Indiában is nagy a kultúrájában benne van, tehát hogy ott azért nagyon sok a vegetáriánus ember, ott sokkal inkább úgy szocializálódtak. Nálunk meg inkább úgy olyan nehéz, zsírosabb, húsosabb ételek azok, amik úgymond, hát mi így szocializálódtunk. Hát így és nálunk azért ne felejtsük el azt a 160 évet, mondjuk nem ide tartozik, de ha már főzéskultúra, igen. Az a 160 év, amikor ugye a török mindent elvett tőlünk, kivéve a sertést. Tehát ezért nem véletlen, hogy egy ilyen fejlett a gasztronómiánk, a sertéshús és a disznónak ugye minden porcikáját felhasználjuk, tehát az egyetlen út volt a túléléshez az embereknek, tehát csak így adalékként hozzátenni. Igen, valóban nehezek az ételeink, de mostanában már azért ugye rengeteg kutatás van, hogy nem is volt az olyan egészségtelen, ugye, tehát disznózsír, stb. Sőt, bizony, hát csak ugye hogy is mondjam, a mennyiség, tehát hogy miből mennyit, ez lenne a fontos, hogy erre figyelni, hogy megtartani ami még
rendben van, és az a fölött már nem fogyasztani, mert itt ezzel van a baj, hogy sokszor túlzásokba esünk, de most ugye nem erről beszélünk, de mindenképpen a hasonlat, de hasonlatként, hogy így... Érdemes összehasonlítani. Igen, abszolút, igen. A Medináról szeretném, hogyha még beszélnénk, ugye ez a piactér, egy óriási piactér, jól mondom, de az volt? A Medina az több, mint a piactér, tehát az ugye az óváros, a belváros, és annak a kicsi kis sikátorai, kis szűk kis utcái, ami az egyik oka a turista látogatásoknak. A főtér is, amiről beszélünk, Afrika legnagyobb kézműves piacával, ami rendkívül híres, tehát az egyik legnagyobb látványosság este, még inkább, amikor ki van világítva nappal is, illetve naplementekor a környező épületekben és azoknak a kávézóinak a tetejéről. Ez egy kifejezett kultusz, hogy oda felülnek az emberek és nézik a naplementét, ami gyönyörű, ezek a vörös épületek, ahogy lemegy a nap mögötte, és ott az Atlasz hegység, tehát elképesztően szép. Szóval Medina a teret is magában foglalja, illetve a város központot. Ugye az arab építészetnek az egyik eleme, hogy ilyen negyedekre osztják a várost, és a közepén van a mecset, ami itt is megvan, illetve a 77 méteres minarettje ennek a mecsetnek, ami a szimbóluma Marrakesnek, és ott van körülötte a Medina, és ennek az összes kis utcája, az árusai, a kézművesei, a fűszerárusok, ez mind-mind a látványosság és a városnak a része. Ez volt régen a város, ez most már a városnak a központja, az óváros, a Medina. Olyan sokszínű, nem is tudom, olyan élet van, hogy azt egyszerűen elképzelni nem lehet. Több városban voltam én is, például most, hogyha Isztambult mondom, ott is nagyon sok, mindenhol zenészek, meg jönnek, mennek, meg ékszerek, meg mindent el akarnak adni, meg ilyen óriási élet van, főleg ugye az esti órákban, de ez még azon is túltesz, amit bárhol máshol láttam, hogy egyik sarokban a majom, a másik sarokban éppen a kígyóbűvölő, vagy éppen zöldséget árulnak, vagy éppen zenészek vannak, tehát hogy valami eszméletlen élet van ott. És ugye forgatni például ott nem szabad, ezt is mondjuk el a hallgatóknak, hogy ott mondta a guide-unk, hogy ez nem úgy van, hogy csak hogy megyünk és akkor most megmutatjuk, hogy éppen hogy bűvölik ott a kígyót. Igen, hát ez egyáltalán Marokkóban általános, hogy nem mindegy, hogy milyen kamerával, telefonnal lehet természetesen, de már ugye ez minket érintett, hiszen profi kamerákkal is voltak kint kollégák, nem lehet csak úgy forgatni, a drónok használata pedig szigorúan tilos, ezt is tudni kell, tehát ne is vigyünk ki az országban, mert nem fogják engedni. Nagyon szigorúan veszik a forgatásokat minden városban, tehát ott vannak felügyelők, akiről nem is tudjuk, hogy azok, tehát azt hiszük, hogy helyiek, turisták, teljesen mindegy, de és abban a pillanatban, ahogy valaki elkezd forgatni, leállítják, igen, tehát ez itt tilos. Picit meséljünk, mi most ugye nem voltunk ilyen Riádban, ugye előző utunkon voltunk, ott voltunk elszállásra, ott volt a szállásunk egészen pontosan. Én nekem nagyon-nagyon tetszett, ami furcsa benne, hogy nem volt rajta ablak, tehát vagy a belső udvarba néző ablak volt, vagy egyáltalán nem volt, tehát hogy effektíve természetes fény az nem nagyon jött be, de valahogy ezt meg tudták oldani úgy, hogy nekem olyan barátságos az egész építmény, hogy hihetetlen. Azt tudni kell, hogy ez a jellegzetes arab építészet, amiről beszélünk, a riádok, illetve a dárok, amelyek az arab házak, paloták, attól függően, hogy milyen vagyoni helyzetben volt a család, aki ezt építette, nagy családokban éltek, a család kifelé nem mutatták, tehát teljesen zárt volt az életüket, belül élték. A fény most le volt fedve a közepe, a tető, de ezek nyitottak voltak, tehát a fényt mindig fentről kapták. És napsütés, eső, minden az ott bejött az udvarra, de most már ez le volt zárva, tehát ezt tényleg egy kicsit zártabbnak tűnt. Az utca felé általában egy kapu, vagy egy-egy kisebb nyílás, de ilyen nagyobb ablakokat biztos, hogy nem nyitottak, tehát befelé nyitották. Ez nagyon fontos, nagyon jellegzetes. Szűk kis sikátorok vannak, ez is az arab építészetre jellemző, hogy a hűvös megmaradjon az épületek között. Ezek valóban csodálatosak, ezek a paloták, hát főleg a riádok. Most már trendi éttermek vagy butikhotelek lettek belőlük, mi is ugye laktunk ilyenben is, és ilyen luxus éttermek, azok úgy használják őket, tehát ezt nagyon sok helyen látjuk, sok városban, hát Marrakesben is rengeteg van belőle. És ha már az építészeténél tartunk Marrakesnek, azt tudni kell, hogy vannak ugye ezek a riádok és dárok, illetve pontosan tudjuk, hogy mikor érünk a zsidó negyedbe, hiszen abban a pillanatban, amikor már az utcára nyitnak ablakot,
akkor az már a zsidó negyed. Tudni kell, hogy a marokkói városok nagy részének a lakossága az amazigokon túl, akik általában az őslakosság volt, most berbereknek hívják, a spanyolok, a portugálok nevezték el, ami rendkívül, hogy mondjam, megalázó, mert a barbár szóból van, de amazigok, illetve azt is tudjuk, hogy nekik is 3 népcsoportjuk él, ezt hallottuk a guide-tól, hogy 3 népcsoportjuk él az országon belül, az északi részen, középen az Atlasztól és Atlasztól délre. Tehát az amazigok voltak az őslakói, ez egy katonai város volt, egy ilyen kis helyőrség egyébként annak idején Marrakes, és később telepítették be az arabokat, az arab lakosságot, illetve a zsidó lakosságot is, amely általában egy olyan 30-40%-a is tud lenni a városoknak, majd erről beszélünk, és itt is ez volt Marrakesben, és ők hozták magukkal, ugye, és nagyon sokan jöttek Portugáliából, Dél-Spanyolországból, tehát egy nagyon komoly mediterrán beütésű építészetet, és egy ilyen érdekes keveréke alakult így ki az építészetnek, de ők természetesen az utca felé nyitottak. És nagyon sokszor a zsidók is ugye kereskedők voltak, tehát sokkal nyitottabbak voltak az utca felé, akár a földszinti rész, az maga volt az üzlet, és hát a felső szinteken is, tehát ők nem zárkóztak el úgy a mentalitásban se, építészetükben sem, mint ahogy az arab lakosság. Egyébként most ugye, hogy mesélsz, az jutott eszembe, hogy a tradicionális és a modern építészet, tehát hogy olyan jól keveredik a kettő, hogy igazából nem feltűnő, tehát nem az van, hogy mész az utcán, és akkor így feltűnik, hogy jaj, hát ez meg itt mit keres itt ez az épület, mert annyira nem illik bele a képbe. Nyilván én azt gondolom, hogy ez nem egy ilyen tervezett, tudatos dolog. Gondolom vannak olyan védett helyek, ahol mondjuk nem lehet modern épületeket felhúzni, úgymond, de avval együtt tényleg nagyon jól megvan ez, vagy ki van találva, meg van csinálva. És hát ők tudatosan felhasználják a saját hagyományos építészeti elemeiket a modern építészetben is, csak hát jön hozzá a modern színvonal, tehát ami ugye a belsőséget illeti, tehát az elosztását az épületeknek, vegyük mondjuk a szállodákat, nyilván a lakások is, tehát el vannak olyan negyedek, luxus lakások, stb., de nem kérívó, ahogy te is mondtad. Igen. Tehát egyrészt a színe miatt, másrészt azért többé-kevésbé a jellege miatt az épületnek, tehát valahogy hasonló stílusban kell, tehát kell is, meg követik is a hagyományokat, de nyilván modernek az épületek belül, tehát mi is laktunk szállodákban, hát hipermodern. Igen. Ez nagyon jó, hogy mondtad így, most már a beszélgetésünk végén, sajnos lejárt az időn, de hogy követik a hagyományokat. Igen. Ebben ők szerintem élen járnak, tehát tanulhatnánk tőlük, hogy hogyan kell megőrizni a hagyományainkat, meg most még a hideg is kirázott így, hogyha visszagondolok arra az egy hétre, hogy tényleg sejtszinten, tehát minden pillanatban ott vannak a hagyományok, ez egyértelműen így van. Igen, és örömmel követik, én úgy látom. Tehát az identitásoknak nagyon komolyan a része, hiába modernizálódik az ország, mert azért nagyon modern, tudjuk. Igen. Egészen más tapasztalatunk, mint amit várunk. De ők őrzik a hagyományokat, igen, szerintem ez nem is képzelhető el náluk másképp. De és ezt nagyon okosan teszik, mert én is azt gondolom, hogy egyébként, hogy hagyományok és alapok nélkül nem igazán van mire építkezni, úgyhogy tanulhatunk tőlük, ennyit tudok még így hozzáfűzni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, Szilvi. Köszönöm szépen.